Sok szeretettel köszöntöm a Tribünnek a hallgatóit, én Takács Áron vagyok, és itt van velem Nyírő Erik is. Sziasztok! Mai vendégünk pedig Tőrős Balázs, Baska, a Sport TV szakértője, NBA szakértője, és hogyha jól számolom, akkor most már ötödjére vagy itt nálunk. Szia Baska, és nagyon szépen köszönjük, hogy újra elfogadtad a meghívásunkat. Sziasztok, én is ezt mondtam volna fejből, hogy ez ötödik. Ugye, időszerű, mindig az All-Star hétvége után egy kicsivel. Igen, igen, lassan most már hagyomány. Hát beszélni fogunk cserékről, bajnok esélyes csapatokról, MVP favoritokról, az NBA jövőt, alkotó játékosokról, úgyhogy nagyon sokféle témánk lesz, és ha már a cserékkel kezdjük, akkor nem lehet mással kezdeni, mint a Brooklyn és a Philadelphia cseréjével. James Harden ment a 49ershöz, Ben Simmons pedig a Netsbe került. Általában az a vélemény, hogy mind a két csapat nyertes ennek a cserének. Ezt osztod, ezt a véleményt, vagy valamelyik oldalra inkább elbillen a mérleg? Ez egy olyan mérleg, ami naponta billeg, és pont egy múltkori videóban mondtam, hogy a cserét egyelőre a Sixers nyerte, de nem biztos, hogy a Netsz elvesztette. Tehát a Sixersnél már látjuk azt, hogy ilyen minimális készüléssel mire képes ez a gárda. A Netsnél az, hogy Ben Simmons mikor kerül majd játékra alkalmas állapotba, arra csak tippjeink vannak, március közepe után, ez szinte biztos. Ami meglepő volt, és ami miatt aggódtam, és ez az aggodalom, amikor James Hardenről beszélsz, akkor soha nem múlhat el igazán, hogy megérkezett, és jókedvű, és egy más stílusban játszó játékost látjunk, akit nyomja a tempót, aki érti és érzi azt, hogy Embiidnek kellenek az érintések, és Embiidnek szörnyeteg meccsei vannak annak ellenére, hogy már James Harden kezeli a labdát, de ő úgy tűnik, hogy ebbe a szerepbe most nagyon, nagyon kellemesen van. És azt mondják, akik ismerik Hardent, hogy ő Brooklynba is így érkezett, és amikor megérkezett, valóban ez látszott rajta, de hogy az anyám nem ilyen lovat akartam, esete forgott fönt, hogy megérkezett, hogy Balomon Kyrie, ugye megbeszélték, hogy ő irányít, és Kyrie Irving lesz a shooting guard, elő pedig Kevin Durant, én pedig majd osztogatok, és azért összedobok egy 20-25-öt a biztonság kedvéért, hogy ne érje szó a ház elejét. Ehhez képest Irving nem játszik, Durant sérült, és megint rá várt a világ, meg ráhárult a reflektorfény, hogy playoff helyen tartsa a Brooklynt, amiből aztán elege lett, de most már persze az is kiderült, hogy ő eredetileg is szívesebben jött volna a Philadelphiába, szóval rengeteg ilyen háttérsztori van. Ennyit a Sixersről, ahhoz képest tényleg, hogy nagyon keveset játszottak együtt, írtó jól néznek ki, és ami a meglepetés, az az, hogy nagyon ragaszkodtak ahhoz, hogy Tyrese Maxey-t nem szeretnék elcserélni. Uh-huh. És ez a fickó egy ilyen off-guard pozícióban olyan jól néz ki ez a két sztár mellett, hogy fej-fej mellett haladnak pontgyártásban, dobja a tiszta triplákat, és fut, mint a nyúl, és minden gyors indítás végén első vagy második hullámban befejez. A Netsnél visszajött most már Durant, ez jó hír. Kyrie Irving a hajnalban dobott egy 51-est, ha jól emlékszem. És ugye van ez a true shooting percentage. Ugye a százaléknál hozzá van szokva az ember, hogy annak 100 a vége. Most neki 101%-os true shooting percentage-et sikerült összehoznia. Simmonsra nagyon kíváncsi vagyok, hogy vele mi lesz. De elvben azért működhet, nem? Te is úgy vagy vele, hogyha mondani kell valamit, hogy ki lenne jobb a Netsbe a Simmons meg a Harden között, akkor te hajlanál a Simmons fele, vagy hát azt mondod, hogy a pontok miatt inkább Harden? Én úgy fordítanám meg, hogy létezik-e ennél jobb csapat Simmons számára, mert szerintem ez egy tökéletes csapat neki, megvannak a shooterek, akik igen, nem kell dobálnak, védekezésben nagyon sokat hozzá fog tudni tenni, Durant-tel egészen elképesztő, Kyrie majd irányít, és ő majd betörhet, és ami az erőssége, azt abszolút tudja maximalizálni, de ami a gyengesége, azt pedig tudják kompenzálni, úgyhogy ha papíron minden összeáll, mert az a gond, hogy rengeteg kérdőjel van ennél a csapatnál, de hogyha minden kérdőjelre igen lesz a válasz, akkor Ben Simmonsnak egy nagyon-nagyon jó helye lehet itt. Igen, ezzel teljesen egyetértek. Azt nem tudom elképzelni, és ezt egészen addig nem fogom tudni, amíg nem látom, hogy ő mit fog játszani ebben a csapatban. Kiveszed a labdát Kyrie Irving kezéből? Nem hiszem. Igen. Akkor viszont egy olyan pozíciót kell játszania, amit még nem láttál tőle legalábbis. Tehát be kell mennie akkor full-time erőcsatárnak? Vagy hogy kapja meg a labdát a betörésekhez? Vagy csak indul? Tehát, hogy értem, de amíg nem látom, addig nem tudom elképzelni, hogyha kint van egy Seth Curry. Tehát én azt gondolom, hogy a kezdőcsapatban, akinek biztos helye van, hogyha mindenki egészséges és játszhat, az Irving, Durant, Simmons.
és akkor, hogy Curry lesz ennek a vesztese, vagy Drummond, abban még jelenleg nem vagyok 100%-ig biztos, hogy ki, hogyan fog majd akkor kinézni egy kezdőcsapat a Brooklyn Netsnél. Amikor valaki 5. éve van a ligában, most már Ben Simmons, lehet, hogy 6., és pont most idefele néztem egy videót, hogy JJ Redick beszél arról, hogy figyelj, rossz kézzel dob. Tehát, akkor együtt játszottunk, mondtam neki, hogy öreg, rossz kézzel dobsz, de hát nem hallgatott rám. De hát nézzétek meg, hogy amikor megy zsákolni, akkor arról a lábról ugrik el, amiről a jobbkezesek szoktak. Tehát jobban néz ki a dobása jobb kézzel, és hogy érted, egy NBA játékosnak az 5., 6. évében ez még probléma lehet. Nem is tudom, hogy kit katalítottak meg másik kézzel dobni. Tristan Thompson talán? Most nem emlékszem, de valakit az 5., 6. évében elkezdett másik kézzel dobni, mert rájöttek, hogy nem stimmel. Szóval az ő mellett azért még rendesen vannak kérdőjelek. De... És az a szomorú, hogy nem az a típusú játékos, aki meghallgatná a többieket, vagy változna, mert ugyanez, hogy nem hajlandó kívülről dobni, vagy egyszerűen egy közepes szintről összerakni a technikát, mert valószínűleg az egy tanulható dolog, és hiába ultra klasszis tehetség Ben Simmons, emberileg nem teszi bele azt a melót, ami elvárható egy NBA játékostól. Hát figyelj, ahonnan mi ülünk, tök ez a látszat. Tehát, hogy amikor, és ezt mondtam most már, amit óta ez az időszak tart, hogy elcserélték őket, Kyrie Irving, nem tudom, 4 hónapot hagyott ki, mondjunk egy számot, mondjuk. És amint kiderült, hogy az idegenbeli meccseken játszhat, hány meccs múlva tért vissza 27 ponttal? Pár hét. Annyi se volt szerintem. Ja. Onnantól, hogy visszajöhet, szerintem napokon belül ott volt. És zseniálisan játszik továbbra is. Ehhez de a csávó elképesztő. Igen, de ehhez képest február 10-én cserélték el, és még kanyarban sincs, hogy visszajöjjön. Fáj a háta, meg rengeteg problémával küzd. És itt van, ugye pont Erikkel beszélgettünk, mielőtt elkezdődött az adás, hogy milyen jó volt, amikor a Covid-ból úgy tudott levenni focizni, hogy semmilyen nem fájt. Hát mi hol sérült meg? Miben? Mi csinált, amitől megsérült a háta? Lehet, ő is focizott. Lehet. De igen. Azért ennél többet nézek ki belőle, csak tényleg, azért ez nagyon fura. És nem irigylem Nest, mert jön újonc edzőként, és abból egy ilyen szituációban, hogy Irvinget kezelni, Hardent kezelni, akkor most Ben Simmons kezelni, és nem bukott meg edzőként, ez már szerintem egy óriási siker, de nagyon-nagyon nehéz kezdet, és nem könnyű feladat, és hogyha ő ebből egy sikeres csapatot tud alkotni, akkor lehet, hogy nagyon is oda kell figyelni rá, hogy ő egy nagyon jó edző lehet, mert egy krízis helyzetben tudott helytállni. Én azt gondolom, hogy ha ő nem arat majd ezzel a csapattal komoly sikert, akkor is letette a névjegyét. Tehát, hogy szerintem nagyon kevés olyan szitu van, amikor probléma van a csapat körül, és nem az edzőt veszik elő. Nest, senki nem próbálja hibáztatni. Próbált egy egalitáriánus csapatjátékot felépíteni. A Nets, amikor kidőltek a nagyok, akkor is versenyképes volt. Felépített olyan játékosokat, mint Bruce Bowen, mint Nicholas Claxton, mint nem tudom, Kessler Edwards, akiket amikor úgy adódott, akkor be lehetett tenni, és nem vallottak szégyen. Perry Mills-t, ez Perry Mills-ről láttuk az olimpiákon, hogy egy állat, és hogy amikor megkapja a bizalmat, akkor bármikor képes dobni 20-30 pontot, de Blake Griffin visszatérése után új erőt injekciózott bele. Szóval Nash egy csomó dolgot jól csinál, csak borzasztóan rossz alapjárása, de szerintem nem is az, ahogy Durantet kezeli, vagy ahogy Irvinget, mert velük már én nem hiszem, hogy nagyon szót lehet érteni ilyen szempontból. Velük próbálsz együtt élni, és reméled, hogy a legjobbat hozzák is saját magukból, de ahogy a fiatalokkal, meg a kiegészítő emberekkel, meg magát a rendszert, hogy összerakja, azt szerintem az bizonyítja, hogy neki, hogyha ezt akarja csinálni, én nem értem, miért akarja csinálni, de akkor van helye ebben a ligában. Emlékszem még a liga történelmében akkor a hármasra, mint Harden, Irving és Durant, ami ilyen gyorsan megbukott volna, mert mondjuk ki, hogy hát megbuktak, mert nagyon gyorsan azt mondták erre a projektről, hogy így hárman nem fog működni. Ha most hármasról beszélünk, akkor nem. Ami ilyen nagyon gyorsan, nagyon átfordult egy ilyen dugóhúzóba, az pont a Nash, Kobe, Gasol, Dwight Howard fémjelezte Lakers volt, ahonnan nagyon hamar kiderült, hogy az nem fog így együtt stimmelni, de a közelmúltból nem nagyon láttam, hogy tényleg ennyire diszfunkcionális legyen kis túlzással az első perctől. Térjünk még át egy kicsit Philadelphiára. Mennyire hiányozhat majd a rájátszásban nekik azok a játékosok, Curry, Drummond, akik fontos szerepet töltöttek be, de... Most azért úgy tűnik, hogy nyer a csapat, meg megy nekik, tehát hogy... Meg hogyha Hardennél van a labda,
rengeteget, akkor lehet, hogy jobb is, hogy nincsenek ott ezek a játékosok, akik követelnének maguknak labdát, akkor megúszok konfliktusokat, és akik most cserepadon voltak, örülnek, hogy játszhatnak, és így még Maxi nem fog problémázni, egy fiatal játékos, lehet, hogy pont egy olyan kémia jön össze a csapatnál, ami működtet, csak kérdés, hogy meddig fenntartható. Én ebben most nem látok veszélyt, valamiért nem, nem súg a pó köztőlem. Drummond, illetve egy olyan csere, akiben van lazább meccseken 15 perc, szoros meccseken egy ilyen bő 10, hogy helyettesítse Joel Embiidet, jelenleg nincs a keretben. Paul Millsap nem ez a játékos, és DeAndre Jordan sem lesz az. Úgyhogy ott még szerintem nyitott szemmel fog járni kelni a Sixers, és próbál majd valamilyen megoldást tenni. Ugye van a klasszikus plusz-minusz statisztika, plusz-minusz ugye buta statisztikának tartjuk, de időnként beszédes. Azon a meccsen, amikor Kawhi Leonard a playoffban bedobja a sarokban guggolós triplát, és a Raptors kiveri a 76ers, amikor Embiid játszott, most hasonlom a számokat, bocs, plusz 12 a csapat, 5 percig nem játszott, és kikaptak 16 ponttal abban a 5 percben, és kvázi ezen megy el a meccs. Tehát, hogy ezeket nagyon gyorsan kell kompenzálni, mert főleg a védekezésük az rottyom van, hogyha ül. Seth Curry, én nagyon kedvelem, és az, hogy gondoljátok, hogy egy ilyen apa után kapsz egy ilyen bátyat, idősebb fiútestvér. És 3-4-5-8 csapatnál próbálkozik, mire aztán végül valahol megcsinálja magát, de Dallasból is elengedik, meg innen is, Sixersből is elengedik, és akkor most próbálkozik Brooklynban. Szerintem Doc Rivers nem használta őt megfelelően, ugye a liga top nagyon kevés triplázója közé tartozott, de nem volt benne a top 70-ben dobás gyakoriságban. Tehát egy olyan NBA-ben, ahol egy jól volumen triplázó ember aranyat ér, nem használták ki ezt a képességét. Ő kiment a képből, viszont Tyrese Maxey abszolút szórja ezeket, James Harden szórja ezeket, Tobias Harris-től ez a szakvezetés elvárása, hogy szórja ezeket, Curry szerintem nem fog hiányozni emiatt. Jön ki a kispadról Korkmaz, Niang, nekik csak az a feladatuk, hogy dobják Shake Milton, hogy dobják ezeket a triplákat. Tehát őt fog, ki tudják majd küszöbölni, de Ramondot nehezebb lesz. Nálad bajnok esélyes a Philadelphia? Hogy van-e matematikai esélyük, akkor igen. Hogyha azt kell nézni, hogy tudjátok, ilyen csoportokra, tírekre osztjuk őket, akkor az első tírben nincsenek benne, legyen polc, köszönöm, a második polcon vannak abszolút. Tehát a második polcon, ahol nálam keleten mondjuk még a Miami van. És talán most nem annyira erős az első polc, hogy nincsen annyira magabiztos favoritok, hogy most el lehet képzelni 6-7-8 csapatról is, kisebb-nagyobb szerencsével, hogy elmennek a döntőig. Mindenki ellet szól pro és kontra, igen. Azt nehezen látom, megmondom őszintén, hogy nyugaton hogy nem a Warriors vagy a Suns jut a döntőbe. Keleten a Chicagót sajnos el kell kezdeni, én azt gondolom leírni, mert tényleg senkit nem tudnak megverni, aki 70-60% fölött van a mérlege. Megint kikaptak most éppen tán a Bucks-tól, de hogyha végignézett historikusan, aki 60% fölött áll, akkor valamilyen 16-2 a mérlegük, vagy valamilyen nagyon síralmas. De a Miami odaérhet. A Brooklyn, nézzük meg, hogy mi lesz velük, biztos, hogy piszok veszélyesek lesznek Simmonszal. A Sixers odaérhet. A Milwaukee címvédőként szerintem még mindig a legnagyobb esélyes. Ne ígyjuk le a Chicagót, jön föl a Boston, úgyhogy a kelet is az egy véresebbnek tűnik, mint a nyugat. Ott nem látom azt, hogy ki tudja legyőzni a Sunsot meg a Warriors-t is, még akkor is, hogyha mostanában eléggé össze-vissza játszanak. A következő topikban majd ezt részletesebben is kibeszéljük, hogy melyik csapatnak lehet valóban a gyűrűre esélye. De még itt a cseréknél még az lenne a kérdés, hogy melyik volt-e még olyan csere, ami nagyon meglepett, vagy nagy vesztes, nagy győztes, hogyha nekem mondani kell egyet, akkor én Halliburtonnek az elcserélését nem értem, és a Pacersben azóta kiválóan játszik, de szerintem a Sacramento végre húzott egy olyan fiatal játékost, akire lehet építeni, végre nem rontottak el egy draft cetlit, és lehet, hogy nem egy első számú szupersztár, de egy nagyon-nagyon hasznos irányító, aki a mellette lévő játékosokat is jobbá teszi, és nagyon jól kreálja a játék, úgyhogy egyszerűen nem tudom felfogni, miért engedték el. Nem megúszni akarom a kérdést, de nagyon egyetértek veled, úgyhogy beszéljünk erről a trade-ről, de mert egy olyan cseréről beszélünk, ahol
mind a két csapat, akik részt vett benne, ugye mind az Indiana, mind a Sacramento, szerintem a két mozgatásra váró játékosból a jobbat engedi el. Ugye nagyon régóta mondták azt, hogy Sabonis és Turner egymás mellett nem fér meg a Pacersnél. Ezt mindenki elhitte, két ember, nem Sabonis és Turner, akik egyébként, amikor egészségesek voltak, tök jól játszottak egymás mellett, és kiválóan megtanultak egymással játszani. De, hogyha választanom kéne, én 10-ből 10-szer Saboniszt választom. Elengedték, Turner tartották meg. És a túloldalon is az látszott, hogy Halliburton jövője nagyon fényes, még nem írta alá nagy szerződését, bármi lehet belőle, Fox már igen. A fejlődése az mondjuk hát lelassul per stagnál, viszont Halliburtoné a világ, és itt is Halliburton cserélték végül el. Úgyhogy fura, és hát ehhez képest megnézed a Sacramento-nak a mérlegét, elcserélték a legfényesebb tehetségüket, és azóta is zakósorozatban vannak, úgyhogy nem volt feltétlenül ez jó döntés, hát majd lehet, hogy a tulajdonos kiéli magát majd az új sportágában, mert ő most az egyik befutó a Chelsea megvásárlására, úgyhogy na igen. Lehet, hogy majd akkor egy kicsit kevesebb energiája lesz ugye a csapatra, ő volt az, aki bedobta egyszer, hogy mi lenne, hogyha egy ember elől maradna védekezésben, és akkor öt támadó négy védővel védekeznének, és mivel nincsen les, lehetne indulni. Szerintem ezek az ötletekre nyitottak lesznek majd onnanban. Igen, ott is már előre örülnek neki. A más cserék talán még a Porzingis trade-et érdemes megbeszélni, mert nagyon sokan a ellenértéket keveselték, de azóta meg a Dallas sokkal jobban játszik, és ez annak köszönhető, hogy ennyire nem működött Doncic Porzingis között a kémia, nem lehetett összerakni a játékot, és akkor valóban ennyiért is megérte elcserélni? Azért imádom az idei NBA szezont, és kicsit távolabbról kezdem a választ, mert van egy-két olyan csapat, akinek a formájára nincsen nagyon észszerű magyarázat. Uh-huh. A másik ilyen az a Boston Celtics, akik december elején egy romhalmaz voltak, és soha ennyire nem volt hangos az, hogy rossz edzőt választottak, fel kéne robbantani ezt a Tatum Brown kettőst, és azóta pedig liga első támadás, liga top védekezés, és jönnek föl, mint az a bizonyos higany. A másik pedig a Dallas. A Dallasnak nem szabadna ilyen jónak lenni, hogyha megnézed a játékosokat, ha megnézed azt, hogy mekkora a különbség a legjobb és a második legjobb játékosok között, nincs ilyen az élmezőnyben. Általában valahol, érted, nagy hármasokról beszélünk, itt egy nagy egyes van, és körülötte meg ott vannak is szorgos hangyák. De hogyha valakinek sikerült így csapatot építenie, és oké, hogy a tulajdonosnak ehhez kevés köze van, de az pont Cubannel a Dallas, akik úgy nyertek bajnoki címet is, hogy volt egy Dirk Nowitzkijük, de mellette, akik ott voltak, azért az akkori Marion, az akkori Kidd, az nem a csúcsán lévő Marion McKidd volt. És valóban, amikor megtörtént ez a trade, akkor az volt, hogy hát Dinwiddie meg Bertans, hát meglátjuk, mi lesz ebből, de idén azt gondolom, hogy már jobb volt a viszony, és ezt mondják, akik közelebb ülnek a Porzingis és Doncic között. Tényleg nem látszott rajtuk a pályán azt, hogy kedvelnék egymást, hogy az ő összjátékuk az extra pontokat hoz, hanem amikor oda kellett adni, akkor odaadta Doncic, de ugye Carlisle-al már elkezdődött az, hogy Porzingis szerepét már kezdték már olyan irányba módosítani, hogy nem jó helyeken tartózkodott, tehát jó labdát se igazán kapott. Most kaptak egy Dinwiddie-t, és az látszik, hogy van a csapatban most már legalább még egy olyan játékos, aki meg tudja csinálni a saját dobását. Ugye volt vele egy statisztika, hogy az első, nem tudom, 24 kosarából, amit dobott Mavericks mezben, 17-hez nem kapott gólpaszt. És hogy általában azt mondod, hogy ez a játékos önző, itt meg mindenki marhára örült, hogy végre valaki, akinek nem kell csüngenie Doncic csöcsein, hogy kapjon, pontot tudjon szerezni. És mit hoz ki Powellből, és mit hoz ki Finney-Smithből, aki halálos free and D játékos lett. A szezon első másfél hónapjához képest nálam volt fantasybe, így első körben tudtam verni a fejem a falba, hogy Reggie Bullockban mit láttam, aki most elkezdett dobni, és állandó zöld lámpája van, és Kidd összerakott egy top védekezést köré a csapat köré, ami Porzingis távozásával kicsit meghorpadt, de ez a csapat, ez bizonyítja azt, hogy nem kellenek sztárok, de hogyha van egy jó rendszered, meg van egy zseni, aki ezt a rendszert mozgatja, abból bármi kisülhet. Hát igen, és ez a nagy kérdés, hogy mai ligában lehet-e így csapatot építeni, hogy egyetlen egy játékosra felhúzol valakit, mert más az alap...
közhely, hogy más kávéház a rájátszás és az alapszakasz, de hogy működtet-e csapatként, hogy nincsenek sztárjátékosaid, nincsen annyi klácsjátékosod, és hogyha majd mindenki rá Doncsicsra, mint ahogy Jániszt is sikerült megállítani évekig, akkor ezek a játékosok kisegítő személyzet elég lesz ahhoz, hogy ott meccseket tudjanak nyerni, vagy a rendszerrel lehet nyerni meccset, vagy kijön a tehetségbeli különbség, hogy a mai ligában lehet-e így egyáltalán csapatot építeni. Csapatot lehet építeni, bajnok csapatot lehet-e így építeni. A mostani tudásom szerint nem. Tehát, hogy szerintem ez a csapat nagyon kell ülni azoknak a tripláknak. Februárban 40%-kal tripláztak csapat szinten. Mellé Doncsicsnak a usage rate-je 40% volt. Ez ilyen történelmi magasság. Nagyon-nagyon ritka az, hogy valaki, tehát 30% fölött már azt mondod, hogy agyon használják. 40% az tényleg, amikor nálad van a labda, vagy amikor fönn vagy a pályán, tényleg minden támadás rajtad keresztül megy. És azért az, amikor 2-3 naponta top védekezésekkel találkozol, akik csak rád készülnek, az eddig kivette Doncsics zsírját a végére. És azt várjuk, hogy lesz egy olyan szezon, amikor nem, és akkor majd azt mondjuk, hogy na, most ránk cáfol. De én azt gondolom, hogy nekem felelősséggel azt kell mondanom, hogy nem. Az alapján, amit eddig láttunk, nem fog működni a rájátszásban, mert nagyon heliocentrikus a csapat, és hogyha Doncsicsot elkezded gyalulni, faragni az első perctől fogva, akkor fennáll annak a veszélye, hogy a negyedik negyedre elfogy. Hát igen, ettől lehet a legjobban tartani, de most tartunk egy rövid zenei szünetet, utána pedig folytatjuk a beszélgetést. Folytatjuk is a tribün adását, Baskával beszélgetünk, most pedig a bajnok esélyes csapatokról fogunk beszélgetni. Hoztunk keletről és nyugatról is 3-3 csapatot, és az első csapatunk pedig a címvédő Milwaukee Bucks. Egyelőre nagyon hasonló az idei szezonjuk, mint a tavalyi, nem mutatnak meg mindent, azért láthatjuk, hogy nagyon egyben van ez a csapat, erős, de nem az az első számú cél, hogy Giannis MVP legyen mindenképp, meg legyen az első kiemelés, de az a nagy kérdés, hogy van-e még van-e a Milwaukee-ban még egy fokozat, vagy vannak-e jelek, ami miatt lehet aggódni, hogy ez a Bucks most nincs annyira magasan, mint akár a tavalyi. Én nem aggódnék miattuk. Tudják, hogy mi kell ahhoz, hogy bajnoki címet nyerjenek. Idegenből nyertek bajnoki címet. Szerintem az erősítései kifejezetten jól sikerültek itt szép csendben. Legyen szó akár Grayson Allenről, legyen szó arról, hogy nagyon jó áron megtartották Bobby Portist, aki kitűnően tartotta a várkaput, amíg Brook Lopez lábadozik, és már ő is, már lehet látni homályosan, hogy egyszer majd vissza fog térni, el fog kelni majd ebben a csapatban, mert a védekezésük az most nincs benne a top 10-ben, amivel azért nehéz bajnoki címet nyerni. Hoztak egy Serge Ibakát, akinek azért a tapasztalata, ő is bajnoki múlttal érkezik, szerintem nagyon hasznos lehet. Ezt a hármast, ezt a Holiday, Middleton, Giannis hármas szerintem nagyon nehéz leírni. Giannis évről évre tökéletesíti a firmware-t, ami fut benne, és mint az a Teslahoz, hogy letöltik az újak üzéket, most már olyan oldal meg front szenzorai vannak, hogy piszok nehéz ellene támadót csinálni, mert már mindenkit kikerül, olyan széles euroszteppekkel, vagy euroszteppekkel operál, amihez most már 3 ember kell, hogy összekapaszkodjon, hogy ne kerülje ki. Én nem aggódnék egy másodpercig sem a Bucks miatt. Ott vannak kartávolságban, ütőtávolságban a keleti első helytől, ez a 20 meccs még azért távoli, de mondom, ők szerintem tudják azt, hogy mire képesek, és nem látok olyan jelet a játékukban, ami miatt aggódniuk kellene. Meg ott van a karakter is mellettük, hogy megvan a bajnoki cím, és nem azt látjuk, hogy Holiday több játékidőt akar, nagyobb szerződést, ugyanez Middleton, mindenki tudja, hogy mi a feladata, megvan a bajnoki cím, pipa, és már ott megyünk a következőre, és mindenki tudja, hogy mi a szerepköre, mi a hatásköre, a hierarchiában hol helyezkedik el, és ez a Milwaukee Bucks nagyon egészségesen működik az öltözőben is. Ez látszik rajtuk, hogy ezek rendes rácok, és itt az ego az nem létező fogalom, vagy nagyon egészséges formában létező fogalom a csapatnak a kárára nem megy. Úgyhogy szerintem ők jó helyen vannak. A második csapatunk pedig a Miami Heat, aki az idei szezonra nagyon összeállt, és az lenne itt a kérdés, hogy a 2 évvel ezelőtti Miami volt nagyobb esélyes a döntőre, amikor össze is jött nekik, vagy most az idei? Mert
talán minden egyes játékos azt a szintet hozza, amit el lehet tőle várni. Hát szerintem a két évvel ezelőtti Miami, ugye akkor tomboltunk a Covid-ban, és örültünk, hogy meccseket játszanak. Hát az, hogy orbitális meglepetés volt. Tehát ahhoz képest szerintem most nagyobb esélyesek, mert akkor szerintem senki nem képzelte azt el róluk, hogy oda fognak jutni a döntőbe. Most már látjuk azt, hogy azok a karakterek, akik akkor el tudták vinni őket a döntőbe, egy Butler, egy Adebayo, egy Hero, ebben a szezonban Adebayo és Hero mindenképpen élete formájában játszik. Butlernek meg, ha éppen vannak gyengébb meccse is, majd akkor legközelebb. De ne felejtsük el, hogy van egy Lowry-juk, ne felejtsük el, hogy olyan játékosokat ásott elő a kukából, és csinált belőle aktív rotációjátékost Spolstra, hogy az ember megint csak pislog, és tényleg csak elsőre húzza fel a szemét, amikor benn van minden idők 15 NBA edzőjében Eric Spolstrában, hogy oké, hogy ott vannak a bajnoki címek, de ha azóta megnézed, hogy nem tudom, Jurtsevenek, meg Martinok, meg Max Strusok hogyan lesznek 7., 8., 9. emberek ebben a csapatban. A Miami nagyon jó helyen van, radar alatt futnak egész szezonban. Tehát nincsenek botrányok, jó hangulat van, Butler vicces, Hero tényleg szépen visszatért, Robinson nem feltétlenül szolgálja meg a pénzét, persze elengedjük most Kyle Lowry-t, nem kell játszani, hogyha gondja van. Nyugi van. Ott is, ott egy másmilyen típusú nyugodtság van, mint a Bucksnál. Szerintem nagyon veszélyes fekete ló a Miami Heat. Ezt a Jimmy Butlert ismerjük, hogy amikor meg eljön a harcnak az ideje, akkor nála keményebb harcost, vagy az és jönnek utána a többiek is, nem nagyon ismerek, úgyhogy egy Miami kőkemény ellenfél lesz majd a rájátszásban, nagyon kellemetlen csapat, de itt nem tudom, hogy Jimmy Butlert lehet-e mondani első számú szupersztárnak, hogy ott van az élvonalban Jimmy Butler, hogy lehet-e az itt a különbség a rájátszásban, hogy a Miami csapatként nagyon erős, de hogyha nagyon ég a ház, akkor van-e olyan játékos, akire mindig odaadod a labdát, mert majd ő megoldja, mert a Nesztnél van ilyen játékos, jó kérdés, hogy bejutnak a rájátszásba, de a Philly-nél van ilyen játékos, a Milwaukee-ben van ilyen játékos, és nekem az egy picit kérdés, hogy Miami-ben van-e ilyen játékos, vagy hogy Jimmy Butler ilyen játékos-e. Szerintem Jimmy Butler a saját fejében ilyen játékos, de hogyha összerakjuk azt, hogy mit tud a támadó játékról egy Kevin Durant vagy egy Giannis, Jimmy Butlernek azért ezzel vannak elmaradásai, és ezzel semmi rosszat nem mondok róla, de nála a külső dobás, nála a halálos tempó, az bizonyos meccseken a repertoár része, bizonyos meccseken, hogyha meg hadszorozná a Big Face Café eladásait, akkor se lenne annyi pénze, hogy vegyen magának egy triplát. Viszont az az elán, hogy ő tudja azt, amit annó Michael Jordan tudott azokon a napokon, amikor nem menne ki a dobás, hogy oké, akkor kell 15 büntető. És Jimmy Butler, hogyha tisztességes fújást kap, akkor 15 büntetőt csinál bármelyik meccsen. Úgyhogy ez nagyon hasznos tud lenni, de kell az, hogy Ben, meg kell az, hogy Hero, meg az, hogy Kyle Lowry ott van, és hogyha van benne csak az egész playoffra három nagy meccs, már akkor az már akár mindent is jelenthet a Miami számára. Úgyhogy mondom, ők nagyon kemény fekete lovak. A harmadik csapatunk pedig a Chicago Bulls, akik hosszú idő után lehet akár bajnok esélyesként is beszélni róluk, vagy hogy egyáltalán ott vannak a rájátszásban. Ide a Philly-t hoztam volna, de mivel sokat beszéltünk róla, így nem lett volna logikus. Hova rakod a Bullsban lévő triót, hogyha egy polcra kell helyezni? Hogy oda lehet rakni a legnagyobb hármasokhoz, vagy azért lejjebb teszed, mert most ott is mindenki élete szezonját futja, DeRozan végre megmutatja MVP. Azt, amit MVP de közeli formában van, Levin egészen kiváló második számúnak, és többi játékost is lehet sorolni, hogy nagyon jól működik, de ahogy említetted, hogy a nagy csapatok ellen meg kikapnak, és emiatt azért nagyon pessimisták is lehetünk a rájátszás kapcsán. A Bulls, mintha most lenne abban a szakaszban, ahol a vágyak meg a valóság kezdik kiegyenlíteni egymást. Tehát nagyon sok számuk egyszerűen nem volt fenntartható. DeRozan lenyűgöző dobóformája, azok a picit meglepő védőmutatók, amiket hoztak, most kezdi egy kicsit kiegyenlíteni, és ezzel párhuzamosan jönnek a vereségek is. A
kérdésed, hogy válaszoljak, szerintem, hogyha Levin és DeRozan duóját kell rangsorolni, ők jóval magasabban foglalnak helyet, mint DeRozan, Levin és Vucevic duója, tehát triója, tehát ők a nagy hármasokban szerintem azért egy pár porccal Vucevic miatt lejjebb kerülnek. Nem szabad elhallgatni azt, ami majd szerintem az egyik nyugati bajnok esélyesnél, a Golden State-nél elő fog kerülni, hogy két nagyon fontos alapemberük hiányzik a periméter védekezésből hosszú hetek, hónapok óta, Lonzóból és Alex Caruso, rájuk mindenképpen szükség lesz. Ami nálam egy kérdőjelet jelent, és tavaly például a Phoenix szembesült ezzel a kérdéskörrel, hogy a csapatnak a 80%-a az először szagolt bele a rájátszásnak a hangulatába. Ebben a csapatban, amikor Dosunmuknak kell majd megmutatni, amikor Kobe White-oknak kell majd megmutatnia, ott kíváncsi vagyok, hogy működik-e. Én a szezon elején azt mondtam, hogy figyelj, ez a kezdőcsapat, ha működik, akkor szuper, de kijön be a kispadról. És jöttek a kispadról az emberek, és kiválóan szálltak be a meccsekbe. A playoff, ahogy te is mondtad, viszont más kávéház lesz. Úgyhogy ahhoz, hogy a Bulls nagy zaj csináljon, náluk szerintem a szuper eredmény az a főcsoport döntő lenne. Azt nem látom, hogy a főcsoport döntőből ki tudnak jönni győztesként. Ha a sorsolás úgy áll össze, és DeMar DeRozannek van három olyan meccs a sorozatban, amikor éppen nem lehet megállítani, és már csak egyet kell mellé tenni, akkor lehet arra esélyük, hogy a főcsoport döntő meg legyen. Egy ilyen alapszakasz után mennyire lenne csalódás, hogyha az első körben a hetedik meccsen mondjuk kiesnének, mert látunk egy zseniális alapszakasz nagyjából, és az mondjuk, hogy partiban vannak, de kiesnek, és első évükben egy ilyen teljesítményt hozni egyáltalán nem rossz. Hogy ez mondjuk csalódás lenne a szurkolóknál, szakértőknél, vagy azt mondani, hogy igenis, erre lehet építeni. Szituáció függő. Nehéz, és ebben a szezonban, meg egyáltalán a play-in rendszer bevezetése óta az első-második hely azért nem életbiztosítás, mert simán lehet, hogy mondjuk egy második helyen elkapsz egy Brooklyn Netset, aki addigra éppen beverekedi magát onnan a 9.-10. helyről. Most egy Brooklyn Nets ellen egy már akkor hazai pályán is pályára lépő Irvinggel, meg Duranttel, meg Ben Simmonszal kikap a Bulls, én nem hiszem, hogy bárki kenyeret tölne fölöttük, ez a szezon egy csalódás. Hogyha, nem tudom, harmadik helyzetként kikapnának mondjuk a hatodiktól, hogyha még nem tudnának átmenni, ha egy negyedik-ötödik párhal számjuk a Cleveland ellen, akkor arra azt mondanám, hogy ha Bulls szurkoló vagyok, akkor hát azt gondoltam, hogy ebből több van. És ebből nem veszek el semmit sem a Cleveland szezonjából. De ha ott azért ellenfele válogatná, de szerintem van olyan szenárium, amikor azt mondta az első körben, hogy figyelj, ez így is szebb volt, mint gondoltuk, meg van olyan is, hogy ez csalódás. Térjünk át nyugatra, és ott az első csapatunk pedig a Phoenix Suns. Még tudom, hogy mik lesznek a taki bajnok esélyesei. Egy csapat viszont nincs köztük, az a Lakers. Szerintem egy pár vajon mondatot... miért? Hát nyilvánvalóan csak egy pár mondatot azért szerintem beszéljünk róla, mert nehéz elmenni amellett, ami most zajlik Los Angelesben, hogy ki vannak Westbrook, meg LeBron is mindig keresi már meccsek előtt, hogy kibe tud belekötni, tehát ez olyan méltatlan lett egy a szezon elején még bajnok esélyesnek kikiáltott csapathoz. Sok rossz döntést hoztak. Igen, még abban korrigálnálak, hogy nem belekötni, hanem hogy keres egy gyűlölködőt, akinek a negatív energiáit fel tudja használni. Német Istivel volt múltkor egy meccsem, amikor én voltam a Playbyből, és ő volt a Color kommentátor, és ő mondta azt talán Chris Paulról, hogy ami a leginkább lenyűgözi őt abban, amit az NBA legnagyobbjai le tudnak tenni az asztalra, az az, hogy éveken keresztül 80-100 alkalommal felszívják magukat egy meccsre. És hogy amikor kicsi az aréna, és gyenge az ellenfél, és akkor is. És hogy Jordannek a kényszeres fogadásai, azok egyrészt szerintem kimondhatjuk, hogy egy kicsit beteg személyiséget mutatnak be, másfelől meg nagyon okosan, tehát neki minden napra kellett egy inspiráció, kellett egy cél, ma dobok 35-öt, ma dobok 40-et, az a csaj néz engem, dobok egy triplát majd az orra előtt, bármi. Tehát, hogy mindent fel kell használni, LeBron James-t én emiatt nem kárhoztatom, de egyébként meg igen. Meg ilyen az élsportoló, szerintem, hogy majdnem minden élsportolónak ilyen a lelke, csak valakinek még inkább. Igen. Én azért örülök ennek a sztorinak egy picit, így belülről, mert az derül ki nekem, hogy,
hogy a játékosok sem mindent tudok, és időnként az egy meg az egy, az akárhogyan is nézzük, az kettő lesz. Mondjuk van ez a másik mondás, hogyha nem tudom, sárga, meg úgy jár egy kacsa, meg úgy hápog, mint egy kacsa, akkor a végén kacsa lesz belőle. És ültem, amikor a nyár végén megjött a hír, hogy akkor Westbrook jönne, és mondom, hogy ezek csak leültek, és így megbeszélték, hogy akkor mi fog történni, hogy akkor te rász, akkor te mit fogsz másképp csinálni, mert amit így láttunk, az nem biztos, hogy passzol, és akkor AD, meg majd ezt csinálom LeBron, és hogy megbeszélték, és hogy ők ezt így eldöntötték, hogy működni fog, mert utána oda volt adva Pelinkának, hogy figyelj, ezek a paraméterek, intézd el, de hogy ezek a játékosok sem tudnak mindig jól dönteni és jól kitalálni, mint ahogy annó emlékezetek vissza, hogy Bosch véd LeBron triójának is A. kellett egy év ahhoz, hogy összeérjen, B. a második évben Védnek vissza kellett lépnie egyet, Boschnak meg kettőt, hogy lehessen merőle valamit csinálni. Ez a csapat. Westbrooknál nem látom, hogy bármi tudna történni. Hát ő szerintem próbálkozik, de az ő eszköztára az egyszerűen nem elég gazdag ahhoz, hogy egy ilyen csapatot tudjon segíteni, amikor ekkora a slamasztika, mert neki tényleg a egyfajta játék áll jól. Erre a játékra viszont éppen most a Lakersnek nincsen szüksége, viszont a védekezése az pedig most már azt lehet mondani szerintem, hogy a posztján átlagon alulinak számít, és közben pedig az egész csapat körül kelt egy olyan negatív vibe-ot, ami meg nem tesz jót. Úgyhogy tényleg, tehát amikor összevásárolod az alapanyagokat egy kajához, nem tudom, Alex Olibát csinál, és akkor megnézed, hogy mi lesz ebből, és akkor végén lesz belőle egy közepesen rossz kaj, hát figyelj, most igazából mit vártunk ezekből az? Tehát van, amikor jön egy szuper séf, és kifőzi belőle utána a Michelin csillagos kaját, de sokszor ezekből az alapanyagokból ezt lehet kifőzni, és ezt látjuk. Térjünk át akkor a Phoenix Suns-ra. Miben tudott előre lépni a tavalyi szezonhoz képest a csapat? Magabiztosak. Ők sem estek abba a hibába, amiben a Milwaukee Bucks is esetett volna, pedig ők ugye nem is lettek bajnokok, bár lehet, hogy ez ilyenkor könnyít, tehát hogy ha bajnok vagy, akkor könnyebben elszáll veled a bicikli, vagy elszalad veled a ló, talán ez egy jobb hasonlat, mert a Phoenix Sunsnak még van feladata, de kezdve azzal, hogy DeAndre Ayton, aki ugye nem kapta meg a max szerződést a szezon elején, ahogy várta, 10-ből 7 sztárjátékostól mit látsz ilyenkor mostanában? Duzzog, üzenget, bedobja a mezt a pályára, jaj, fáj a haja, nem jössz, beteg a kislábúja. DeAndre Ayton megjön, és melózik, és megmutatja, hogy megszolgál. Akkorát nőtt ezzel a szememben, hogy ezt el nem tudom nektek mondani. Chris Paul visszavett egy lépéssel, de például Devin Booker, azt gondolom, hogy kezdi kitölteni azokat a réseket, hogy legalább egy könyvben lehessen emlegetni majd őt, vagy egy lapon talán lassan már, csak mondjuk a tetején van Kobe, ő meg az alján, hogy ez a Be Legendary, ez be tudjon válni. Mert hogy nekem ez volt a nagy kérdés velük kapcsolatban, hogy azt tudjuk, hogy Chris Paul mire képes, de Devin Bookernek Finals MVP formát kell futnia ahhoz, hogy ez a csapat bajnoki címet tudjon nyerni. Tud-e nyerni ez a csapat úgy, hogy Devin Booker Finals MVP formában játszik, mert a tavalyi playoffban, meg a döntőben volt hobbit csak, amikor ez nem jött össze. Amikor meg összejött, akkor is kikaptak. Vagy összejött 47 percig, aztán a végén elszólt egy labdát, meg kihagyott két fontos dobást. Szóval szerintem Bookernek kell szintet lépnie, de az alapszakasz nekik már nem jelent kihívást. Piszok jó a rendszerük, gyakorlatilag változatlan kerettel jöttek össze, gyakorlatilag az utolsó utáni pillanatig elkerülte őket a Covid. Már majdnem mindenki átrohant, ők még mindig álltak és tartották, állták a sarat, és pontosan azok a játékosok, akikről tavaly még nem tudta, hogy hát mi lesz Payne-nel, mi lesz mondjuk egy Cam Johnsonnal, mi lesz ezekkel a játékosokkal nyomás alatt, és azt láttad, hogy tavaly megérezték, hogy milyen az, amikor van rajtuk súly, és Cam Johnson meg, nem tudom, 11 triplás meccse volt, 9 triplás meccse volt, sok triplás meccse volt, és megerősítették azt a posztot, ahol tavaly vékonyak voltak, DeAndre Aytonnak most nem is egy, hanem két normális cseréje van. És ez így a 2-3-4 faktor így összejön, és olyan előnyt tudtak kiharcolni egy ilyen őrült szezonban, mint amilyen a mostani, hogy utolsó két hónapban nem játszik Chris Paul,
és így sem látom magam előtt azt, hogy el tudnák veszíteni az első helyet keleten és nyugaton, és utaljunk vissza megint Erikre, hogy vissza fog térni egy 100%-os Chris Paul. Ez hát, egy olyan nem fog megsérülni majd a rájátszásban. Ez egy nagyon veszélyes mondat, hogy a playoff elejére egy 100%-os Chris Paulod van. Na igen, és az egyik fő riválisok pedig a Golden State Warriors, akik nekem idén nagyon hasonlítanak arra a szezonra, amikor elsőne bajnoki címet nyertek. Ugyanúgy ott van Curry, Thompson, Green, a nagy hármas, és a kisegítő személyzetből mindig más lép föl. A rendszer megadott, ha valaki kidől, azonnal jön egy másik játékos, és be tudja tölteni a szerepét, mert a rendszer működik, gyönyörű kosárlabdát játszanak, és csapatként talán a legjobban működő, vagy egyik legjobban működő NBA csapat. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy idén tudnak-e menetelni majd a rájátszásban úgy, mint annó, amikor elsőnek bajnoki címet tudtak nyerni. Hogyha kellene így historikusan számot vetnünk, meg mérleget vonnunk azzal kapcsolatban, hogy amikor a Golden State Warriors bajnok volt, akkor hány százalék a rendszer, és hány százalék volt az egyéni nagyság, szerintem szezonról szezonra változott. Ez a mostani szerintem egy olyan csapat, ahol a rendszer talán minden eddiginél uralkodóbb az egyéni nagyság mögött, mert ha megnézitek, persze vannak elképesztői meccsei Steph Currynek, de karrier legrosszabb formájában dob úgy nagy összességében. Vannak meccsek, amikor mindenki megnézi, hogy Jesuson mit dob, de aztán van három meccs, amikor mi történik. Klay Thompson ugyanebben a formában van, viszont a rendszer az nagyon-nagyon tud működni. De ebből a rendszerből hiányzik most már lassan két hónapja a legfontosabb fogaskerék, és ezt nagyon sokan felejtik el Draymond Green-nel kapcsolatban, hogy ő nem csak a liga egyik legjobb védőjátékosa, aki egy tényleg egy zseni, és másfél-két ember helyett védekezik, nem csak kézzel, lábbal, de fejjel is. A fiatalokat oda küldi, oda irányítja, folyamatosan mentorálja. De a támadó játékban az a fickó, ha most összekéne, szerintem annak a csapatnak a legjobb passzolója, és a legjobb szemű játékos, akivel inkább az a probléma, hogy ő két lépéssel jár a csapattársak előtt, ők jó esetben csak egyel a védő előtt, és ebből tudnak eladott labdák lenni, hogy már Green már látja, hogy ott van, ő még nem jutott el odáig fejben. De amikor Currynél elgurul a gyógyszer, és el kell kezdeni egy picit nyomást gyakorolni rá, elkezdik mondjuk duplázni, átforgatja Greennek a labdát, és onnantól kezdődik a csoda. Ahogy a fickó elkezdi mozgatni a játcsapatot. És ezt nem látjuk még. De hogyha megnézzük azt, hogy Jordan Poole-t kiszorította ugye Klay Thompson visszatérése után, és 20 pontokkal száll be a pispadról, nála is az ego fel sem erül, hogy itt voltam, álltam a család, hogy még nem volt itt, és akkor ez a köszönet? Nem. Megcsinálja, nem érdekli. Andrew Wiggins All-Star kezdő lett, mindenki röhögött, visszaestek a számai, de kaparja magát, csinálja. És ne felejtsük el azt, hogy még mindig van egy adójuk James Wiseman személyében, aki vagy visszajön, vagy nem, de ha nem jön vissza, beépítették Kumingát úgy a csapatba, hogy minden meccsen hozza a szörnyetek 15 pontos dupla-dupla közeli meccseket, tépi le a gyűrűt, a szezon legjobb igazolásai között van Porter Junior minimál bérért, Bielicának voltak jó időszakai, szóval ez a mostani All-Star gála utáni kicsi unottság, ez egyébként az NBA sajátja is, talán a Warriors idén jobban elérte, mint a többi csapatot, be is előzi őket most éppen a Grizzlies, de én azt gondolom, hogy amikor majd szorulni fog a hurok, akkor én szívesebben tenném majd rájuk a pénzemet. Meg hogyha Green visszatér, akkor Currynek is sokkal könnyebb hármasai vannak, és azért látszik is a dobó százalékán, úgyhogy még Currynek a játékára is hatással van Green, úgyhogy ha visszatér, egészen félelmetes lesz az a Warriors, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy melyik csapatnak lesz egyáltalán olyan eszköztár, amivel meg tudják őket fogni, vagy nagyon van esélyük. Nehéz. Nagyon nehéz, még úgy is, hogy szinte folyamatosan small ball-ba játszanak. Van egy igazi ígás lovuk a palánk alatt, Kevon Looney, aki az egyik ilyen meg nem énekelt hőse ennek a csapatnak. Kapja a pofonokat, minden pattanóért ott van, helyezkedik, küzd, izzad. Hatalmas, hatalmas fazon. Egy kicsit most undi lesz a hasonlat, hogy a Warriors most az a hurutos megfázás, amikor így várod, hogy felszakadjon a köhögés. És hogy kell két meccs, és utána ebből nagyon hamar operaének hang lesz. A harmadik csapatot nagyon-nagyon nehéz volt kitalálni, hogy ki legyen, úgyhogy talán a legveszélyesebb fekete lovat hoztam, aki
Től nem tudjuk, hogy még teljesen mit kaphatunk a rájátszásba, ez egy fiatal csapat, a Memphis Grizzlies. De örülök, hogy őket hoztad. Egy elfogult vagyok, mert Zsámorántot hát, az igen. első perctől imádtam. És kellett volna kihagyni. Igen, és egyszerűen én az MVP beszélgetésbe is bedobnám, de valószínű azért, mert a highlights videói egyszerűen elragadtatnak, és gyönyörű megoldások vannak, és hétről hétre valami újat tud mutatni, és szintet lépett, szupersztár lett, és nem csak zseniálisan játszik, hanem vezér is, nagyon mély a pad, mindig más tud fölnőni mellé. Nagyon jól néz ki ez a Memphis, de a kérdés az, hogy Zsának ez az ugrálós, betörős játéka működhet-e a rájátszásba, vagy ott már keményebb védekezéssel megüti a bokáját, akár szó szerint is. Úgyhogy féltem a Grizzlies-t, de nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rájuk, és talán egyik legizgalmasabb csapat most az NBA-ben. Én lehet, hogy ki is venném az egyiket. Szerintem le a kalappal, hogy van egy csapat, amelyik évtizedek óta ugyanabban a csapdában vergődik, hogy nem tud markáns free agentet bevonzani. Tehát nem, senki nem akar Memphisbe venni magától 30 millióért sem, hanem nekik kell kinevelniük a Conley-kat, meg a Margasolokat, meg ideig a Pogasolokat, és tök fura az, hogy hogyan képes valahogy a hely, meg annak a szelleme évtizedeken át determinálni egy csapatot, miközben már nem azok a játékosok játszanak benne, nem az az edző játszik benne, de hogy megszokjuk azt, hogy mit a Detroitnak mindig kicsit munkás csapata van, a Memphis is valahogy ez a fiatalok vagyunk, gürizünk, erőn felül teljesítünk, és aztán ez kevés, és nem lesz elég semmire, de nem hiszem, hogy a Memphisiek úgy mennek haza egy szezon végén, hogy na hát megint elvesztegettünk 41 hazai meccset meg a playoffot, hanem hogy figyelj, ába haltunk meg, és ez úgy rendben volt. Ehhez képest most ebben a csapatban több van, akár az idei szezonban is, megrángatja az oroszlán bajszát, akár a következő szezonokban is. És ahogy te mondtad, Jamorant, sajnos az van, hogy addig jár a korsó a kútra, amíg el nem törik. Tehát Jamorant játékában benne van egy nagy sérülés, nem is túlságosan soká. És inkább előbb, mint utóbb kell változtatni ezen a játékon, mert meg kell nézni, hogy az a két ember, akihez hasonlítják, az hogyan végezte. Derrick Rose és Allen Iverson. És hogy csodák nincsenek, és pont ugye beszélgettünk az én hülye sérülésemről így 44 éves fejjel. Pedig ugyanúgy mozog, mint Morant. Igen, éppen akkor a legjobb Doncic imitációmat csináltam egyébként, a nyugdíjas tempóba beosontam, és akkor abból osztogattam, de hát ebből is meglett a baj. Szóval, hogy ennek igazából ez a vége lett, hogy addig lesz MVP, meg addig, de hogy valamikor meg fog történni, és bele kell állnia, és maga biztosan kell tripláznia, és kerülni kell a kontaktot, meg kell tanulnia esnie, és egy csomó ilyen dolog van, ami vár még Jamorantként feladatra, de az, hogy játékos csináltak nagyon hamar, például Desmond Bane-ből, és kinézel a kispadra, ott van Tillman, és jön be Clark, aki nekem az egyik kedvenc magas emberem, olyan finom flóterrel, mint egy irányító, Dillon Brooks, aki tavaly már letette a névjegyét, és idén egy picit csendesebb szezonja van, de a playoffban azért nem szeretnék ellene támadni, mert védekezni is nagyon tud, és nagyon jól jöttek ki ugye a Valanciunas trade-ből is, mert Steven Adams nagyon megtalálta magát ebben a csapatban. Jó edzőjük van, jó a kultúrájuk, tudják, hogy mit akarnak csinálni, Jaren Jackson Jr.-t nehogy kihagyjam, mert vezeti a ligát holt versenyben, blokkban, és támadó oldalon is azt gondolom, hogy neki állandósítani kell a jó formát ahhoz, hogy Ja Moranten ne legyen mindig nagyon nagy teher. Nagyon máshonnan jönnek és máshol tartanak korban mindenképpen, de nekem a nyugat hítje az a Grizzlies. Szép hasonlat. És mi a következő lépés ennek az építkezésnek? Hagyni, hogy a fiatalok érjenek tovább, mély a keret, hát a Morant mellé 2-3 játékos feljebb lép, kinövi magát, vagy idehozni még valakit, vagy tilos elrontani ezt az építkezést, és bízni abba, hogy látunk még egy Golden State Warriors típusú építkezést itt Memphisben, és ezek a tehetségekben benne van a szupersztár, vagy a szupersztár közeli játék, és egy jó rendszerben akkor ők nagyon-nagyon veszélyesek lesznek. Nekem nagyon tetszik, hogy ez a Warriorshoz hasonlítod őket, mert tényleg nagyon sok benne a rokon elem a rengeteg fiatalal, egy-két veteránnal. Idén is egyébként, hogyha visszatekertek mondjuk ilyen február elejére, január végére,
szóba hozták őket, hogy esetleg ők lehetnek azok, akik segítenek felrobbantani Tatum és Brown duóját, és majd akkor jön Brown. Tehát csábítóak ezek a lehetőségek, és szerintem nem szabad szentimentálisnak lenni, és le kell nyelni ezt a keserű pirulát. Morant mellé nem... Tehát nem véletlen az, hogy ilyen típusú Golden State Warriors jellegű építkezésünk egy van az elmúlt nem tudom hány évben. Nem szokott ez általában működni, úgyhogy én nem lennék meglepve, hogyha húznak egy merészet, és azt mondják, hogy összecsomagolják az egyik fiatalt az egyik veteránnal, és akkor abból egy picit felgyorsítják és állandósítják a folyamatot. Ennek egyébként csak ezek a játékosok tudnak ellentmondani azzal mondjuk, hogy Brooks azt a formáját hozza, mint a tavalyi playoffban, hogy Bane azt a formáját hozza, akkor senki nem fogja akarni elcserélni őket, és akkor hirtelen lehet majd, nem tudom, most próbálom bejelenteni, Bane-ből Thompson, meg Jaren Jacksonból Green. Igen. És akkor nem kell őket elcserélni, hanem majd amikor történik valami, bár ugye ahhoz is, hogy Durant oda mehessen, hát, egy ilyen történelmi Spike-nak, emelkedésnek, hirtelen növekedésnek kellett bekövetkezni a fizetési plafonban, akkor majd oda jöhet valaki. De én inkább az lenne a szimpatikus, hogyha ezt a magot kinevelnék bajnoknak. Nagyon jó lenne, de talán túl romantikus a történet. Villám kérdésként, kínálatok idén jelenleg az MVP? Erik, akkor hozzádobom a kérdést. Hát én az Embiidnek most egy kicsit már talán örülnék. Tehát nekem nagyon szimpatikus volt az, ahogy ő melózott az idei szezonban. Nem rinyált. Várját, így ilyen néha kiszúrt egy kicsit a Simmonsnak, még nekem egyébként az is tetszett. De ki nem tette volna. Igen, azt ki nem tette volna meg. Nekem ez szimpatikus húzás volt tőle, meg hogy ő párszor ő már volt közel ahhoz, hogy MVP legyen. Lehet, hogy most megkaphatná. Baska? Volt egy kis infografika az NBA Magyarország Facebook csoportban a napokban, nem tudom, hogy belefutottatok-e. Csak Jannist, Jokicsot és Embiidet mérte, és az összes alap és fejlett és nem tudom milyen statisztikai kategóriában. Tehát az egyszerű pont meg, rádobott hármas, bedob, minden. Most nem akarok hülyeséget mondani, de a 30 kategóriából 26-ot nyert Jokics. Tehát olyan elképesztő a fölénye még ebben a nagyon durva mezőnyben is, hogy nagyon nehéz másnak adni. Hogyha azt mondom, hogy egy meccsel marad le a Philadelphiától és kettővel a Milwaukee-tól, vagy lehet, hogy fordítva, győzelmek számában. Jamal Murray és Michael Porter Jr. nélkül. Ne csináljuk már. Tehát, hogy ezeket a számokat gyakorlatilag ugyanazon a győzelmi tempón én nálam nem, de örülnék, hogyha Embiid lenne. Nem sajnálnám Jannistól sem, mert három fantasztikus szezont futó játékost látunk, de Jokic, ha tavaly megérdemelte, akkor idén még egyszer ennyire megérdemli. Jokicsal 100%-osan egyetértek, de kicsit hasonló szemszög miatt dobom be akkor Ja Morantot, hogy egyedül, nem teljesen egyedül, de igazi vezérként ott van a statisztika is, még hogyha azért elmarad lepatonóban, meg asszisztban, Jokicstól pontban talán egész közel van hozzá, és egy olyan csapatot tudott bajnok esélyes közel vinni, meg lehet akár nekik mondjuk a második hely, akik tavaly még úgy csak a rájátás közelében voltak, és Morant szintlépése is kellett ehhez. Nem mondom, hogy Jokicot megelőzni MVP-ben, de nekem nagyon közel van, és szerintem a beszélgetésbe be kell dobni Morantot, megérdemli, hogy mondjuk negyediknek bedobjuk, ezért mondom őt. Tök igazad van, majd házi feladatként nézd meg a statisztikáit Luka Doncsicsihoz hasonlítva. Igen, igen, ez is igaz, hogy hasonlít nagyon. 10 eltérések pontban, szana szétveri pattanóban Doncsics, szana szétveri gólpasszban, valamivel gyengébben dob, de ott van a Dallas megint csak a 4.-5. helyen egy személyes hadseregként, szóval ott a probléma az, hogy ja, highlight szinten Ja Morantet idén nagyon kevesen verik, lehet, hogy senki sem veri. Pont a héten foglalkoztunk ezzel az Eliubban, hogy kiadott az NBA egy ilyen kutatást, hogy kinek az online megosztott videóit nézték a legtöbben, és akkor Curry, LeBron és Ja Morant az idei lista, de hogy a fő statisztikákat nézve is pontban, lepattanóban, gólpasszban veri Doncsics, úgyhogy idén MVP-nek lenni, nem tudom, hogy volt-e
bármikor a liga történetében nehezebb, mert annyi lenyűgöző teljesítmény van. Hát nagyon-nagyon szépen köszönjük, Baska, hogy itt voltál velünk a tribünben. Köszönöm, várom a hatodikat, mint Kobi, csak neki nem jött. Igen. Reméljük nálad azért jönni fog. Most pedig elbúcsúzunk a kedves hallgatóktól, nézőktől. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!